sziasztok mindenkinek ebben az új formulában, ami nem tudom, hogy működik, mert hogy az előzőt még nem láttátok, az előző videót, de most már lassan ki fogom rakni. Nem, méghozzá ma, szóval nem tudom, hogy lesz-e érdemes folytatnom ezt a filmajánlót így és ebben a formában. Mindegy, elkezdem most így. Ma nálam június 17 hétfő van, ami azt jelenti, hogy május végén vettem fel az előzőt. Nagyjából egy jó masszív 3 hét kihagyás után jöttem egy filmmel, illetve hát 2-vel, mert este Vivike nagyon hamar elaludt, mondom, felnézek a Netflixen, milyen újdonságok vannak, és hát találtam egy nagyon kemény, nagyon hosszú időtartamú filmet, 9 perces, mondom, ezt most így akkor meg is nézem. Alapból is szeretem az ilyen rövid, lényegre törő kisfilmeket, amik akár díjat is nyertek. Ennek a filmnek az a különlegessége, hogy fekete-fehér, tehát ez egy nagyon-nagyon régi film, és mindjárt mondom is, 1953-as, és hát igen, azért látszik, hogy nem mai, de a mondandója nagyon-nagyon érdekes volt, illetve hát nagyon rossz témáról beszél, de maga, én nem is a témát néztem, hanem a filmet, ahogy felépítették, magát a forgatókönyvet, meg a helyszínt, meg magát a szövegét néztem, szóval nem azt, hogy ez egy rossz témáról, úgymond, mint videós néztem ezt, hogyha ezt így lehet mondanom. Akkor olvasom is, hogy miről szól. A címe az, hogy gyerekgázolás, ugye nem túl bíztató, elütnek egy gyereket ebben a kis 9 perces filmben, de mielőtt elütik, azzal végződik, megmutatja a film, hogy mi történik az élete utolsó 9 percében a gyerekeknek, a szülőknek és a gázolóknak, hogy hogyan alakult ez ki, és mindenki levonja magának a konklúziót, úgyhogy tetszett, jó volt megcsinálva már, mint így szakmailag, hogy így a jelenetek, meg az egész a szövegen nagyon-nagyon tetszett. Na és hát akkor evezzünk még boldogabb vizekre, vagyis hát megnéztem ezt a filmt, és akkor nyilván beajánlott olyat, ami ehhez hasonló, és az is egy fekete-fehér film volt, és az is egy nagyon-nagyon régi. A címe pedig nem más, mint Mandy, 1952-es, úristen. Mandy, ő egy kislány, na és akkor felolvasom, hogy miről szól. Egy siket kislány tanulmányai és élményei kerülnek a családi viták középpontjába, amikor beiratkozik a siketek iskolájába. Szóval a történetet gyorsan összefoglalva igazából egy klasszikus házaspár kisgyerekkel, akik Angliában élnek, és a gyerekük siket. Süket, nem hall, nem beszél, süket néma, nem tudnak vele kommunikálni, és kb. 2 éves a kislány, mikor ezt így észreveszik. Ugye abban a korban vagyunk, amikor még nincs ez a, és hát tudjátok, most nálunk azért van ez a hallásvizsgálat is, szóval azért visszamegyünk 70 évet az időbe, és azért még más dolgok voltak, és hát nem tudnak dőlőre jutni igazából, úgyhogy 6 éves koráig Mandyt otthon nevelgetik a kis burokban, ahol úgy mindent tudnak, hogy ő mit akar, de nem nagyon van közösségben. És aztán az anyuka nagyon-nagyon szeretné őt beadni a siketek iskolájába, ahol a férjével nincs egyezés, mert szerinte ez ilyen boszorkányos dolog, meg úgyse fog sikerülni, meg minek az, mert hogy jó itthon. Úgyhogy a kapcsolatuk így elkezd zuhanni a lejtőn, szóval 2 szálon is fut a történet, mert Mandyről is szó van, illetve a szülőknek ez ugye ez egy nagy teher, és ez rámegy a kapcsolatukra. Erről szól a film, az, hogy mi lesz Mandyvel, hogy happy end-e vagy nem, azt nézzétek meg. Nekem nagyon-nagyon tetszett, nekem nincs az ismerőseim körébe ilyen süketséggel született ember, vagy ilyesmi. Úgyhogy így elég érdekes volt így belelátni ebbe, hogy hogyan zajlik ez így, és hogy milyen lehet annak például anyaként, hogy nem szólal meg a gyereke, de mondom, majd a végén kiderül, hogy milyen lesz, és nagyon-nagyon tetszett, a kislány meg főleg tetszett, mert nagyon-nagyon kis karakteres arca volt, és akkor megnéztem, Mandy Millernek hívják, tehát a saját nevén szerepelt a filmben, és rengeteg filmet forgatott le. Nem az a megszokott, de egyszer megnézhető, és ez biztos olyan film lesz, amit ha 5 év múlva megkérdeznek, akkor fogok rá emlékezni. Van nálam egészen pontosan augusztus 26-a van, a fél lábam itthon, a fél lábam pedig mindjárt az iskolában meg könyvosztás kezdődik. Utolsó hét van a nyári szünetből, és 3 nappal ezelőtt volt 2 gyerekmentes napom, amiből az egyik délutánt
arra használtam fel, hogy néztem egy sorozatot a Netflixen, úgyhogy ezzel indítom ezt a részt, és ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor folyamatában láthatjátok ebben a videóban. A választásom pedig egy olyan sorozatra esett, ami megtörtént eseményt dolgoz fel, amiről én még soha nem hallottam. Hogyha szeretitek az olyan megtörtént eseményeket, amik ilyen bűnüggyel kapcsolatosak és nagy riadalmat okoztak itt a közmédiában, akkor érdemes megnézni, mert a Netflix nagyon-nagyon jól meg szokta ezeket csinálni. Legyen ilyen például a Tett, amit szerintem nagyon sokan láttatok, de a mostani eset is nagyon-nagyon érdekes, mert előtte én még soha nem is hallottam róla. Ez pedig nem más, mint Laci Peterson ügye, a sorozat címe pedig Amerikai gyilkosság. Ez 3 epizódból áll ez a sorozat, egy rész nagyjából egy óráig tart, viszont itt ugye a film elején, illetve a sorozat elején tudjuk, hogy ki lesz a gyilkos, Laci Peterson gyilkosa, aki a férjével éli a tökéletes boldog életet. Ennyit lát a külvilág, és aztán egyik nap eltűnik Laci. A férjet kezdik el gyanúsítani, szóval így indul ez az egész kis sztori. És nem is szeretnék többet mondani róla, a lényeg, hogy ez a 3 rész alatt elvezet oda, hogy megtudjuk, illetve már az első pillanatban ti is, ha elindítjátok, megtudjátok, hogy ki konkrétan Lacinek a gyilkosa, mert hogy kiderült. Ugye ez az ügy még 2002-es, de olvasom a kis írást róla. 2002 szentestéje. Scott Peterson viselkedése gyanakvá szül, amikor jelenti a 27 éves felesége Laci eltűnését. Laci pánikba esett szerettei keresést indítanak. Akkor ez nagyon nagy port kavart Amerikában, nem tudom már pontosan melyik kisvárosban játszódik, és erről szól ez a 3 rész. Az első rész első percében már kiderül, hogy ki volt a tettes, és választ kapunk ebben a 3 részben, hogy aki ezt tette, az miért tette, és mi történt azóta, ki milyen büntetés kapott, mi volt az indítatás, minden igaz történeten alapuló dolog, ami így visszanézve filmben megfilmesítve tök jó, de nyilván borzasztó dolog. Viszont nagyon-nagyon tetszett, ahogy megcsinálták, és a végén el is pityeregtem magam, úgyhogy ha szeretitek az ilyesmi fajta dokumentumfilmeket, akkor nézzétek meg. Sziasztok mindenkinek! Folytatódik a filmajánlós videó. Tegnap jelentkeztem be, most újra itt vagyok. Tegnap úgy alakult a délutánom, hogy volt egy kis gyerekmentes időm, mert több gyerek volt nálunk, és így tudtam Netflixezni, és hát gyorsan bele is csapok a lecsóból, mert egy ugyanolyan dokumentumsorozatot néztem meg, mint amit legelőször említettem. Ezt viszont a húgom ajánlotta, és innen is nagyon szépen köszönöm. Úgy látszik, hasonló az ízlésünk, nagyon-nagyon szuper volt, mondom is nektek, hogy miről szól. Egyébként fél lábam már a Deichmannba, ugyanis megyünk tornacipőt venni, ma augusztus 27 van, ami azt jelenti, hogy most már tényleg ideje tornacipőt, illetve benti cipőt venni a gyerekeknek, és akkor mondom is a filmet. Szóval ez is hasonló szálon fut, mint a Laci Petersonos, igaz történet alapján készült sorozat, méghozzá 3 epizódos és 16 pluszos, a címe pedig az igazi amerikai rémálom. Viszont ez a sorozat annyiban különbözik a Laci Petersonostól, hogy még a Laci Petersonost, ha elkezditek, 1 percen belül kiderül, hogy kit gyanúsítanak, viszont itt tulajdonképpen az utolsó részben derül ki, hogy ki hazudik, és ki nem. És olyan eszméletlen sztoria van, amire tényleg azt mondod, hogy ez most igaz, vagy nem, vagy hazudnak. Lényeg, arról van szó, hogy van egy nagyon szimpatikus fiatal pár Amerikában, nagyon tényleg babaarcú fiú, csodaszép lány, és a fickó betelefonál a rendőrségre, hogy bizony az ő feleségét elrabolták hajnalban, és bemegy az őrsre, ahol egy olyan sztorival áll elő, hogy azt mondják neki, hogy te nem vagy normális, te hazudsz, ez nem létezik, ilyen nincs. És végül is a sztorit, hogy miket mondott, azt megtaláljátok a filmben, mert ez azért egy fontos dolog. És itt volt az a pont, amikor én is azt mondtam, hogy tudja, hogy hazudik a srác, mert általában ugye a legtöbb tettes az élettárs szokott lenni, vagy házastárs, de hogy még volt 3 rész, tehát hogy valami kis kacifánt lesz ebben a sztoriban.
rá akarják terelni az egészet erre a férfira, hogy bizony ő elásta valahol a felesége holttestét, nem volt itt semmilyen emberrablás, miért jönne csak úgy be valaki és elrabolna egy embert, ráadásul olyan helyzetben és olyan öltözetben, amit a férfi leért. Aztán váratlan fordulat történik. Hát nem tudom, hogy elmondjam el, de az a lényeg, hogy na jó, ezt még elmondom. A felesége előkerül, és akkor ez megint egy ilyen nagy lavinát indít elő, hogy a francba, hogyha elrabolták, és a végén az jön le az egész sztoriba, hogy ők egyébként a Gone Girl című filmet utánozták, csak egy kis felhajtásra vágytak, stb. De ez nem így van. Úgyhogy nézzétek meg, nagyon-nagyon szuper, nagyon-nagyon jó kis sorozat volt, igaz történet alapján, a végén az is kiderül, hogy ki hazudott, ki nem, ki az ártatlan. Tényleg volt emberrablás? Ha igen, akkor miért? Ha nem, akkor miért? Nem mondok semmit, mert ez tényleg egy olyan sorozat, amit szerintem érdemes megnézni. Én egybe ledaráltam ezt a 3 részt, mert nem túl hosszú részek, 45 percesek, úgyhogy ajánlom mindenkinek. Sziasztok mindenkinek itt ebben a filmajánlós részben. Beköszöntött ma a hideg ősz, és tegnap elkezdtem nézni egy filmet, most fejeztem be, a címe pedig A félelem fészke, és nem ajánlom. 88 perces, 1 óra 28 perc, olvasom, hogy miről szól. A hálószoba falaiból kiszűrődő, hátborzongató zajoktól rettegő, elszigetelt kisfiú azt gyanítja, hogy a szülei egy kimondhatatlan titkot rejtegetnek előle. Nagyon jól indul a film, és nagyon-nagyon tetszik, aztán valami megváltozik, és alig várom, hogy vége legyen. Annyit szeretnék mondani, hogy ez egy horrorfilm. Nagyon durva horror, viszont a démonos fajta. Nem az, amikor gondolkodni kell, hogy ki a gyilkos, meg miért, hanem ilyen démonos. De a végén aztán kiderül, hogy mégse démon, nekem nem tetszett. Úgyhogy csak szeretnék szólni, hogy én ezt nem ajánlom, mert nem, egyszerűen hátborzongató is volt, meg gagyi is volt egybe, de közben nem volt érdekfeszítő, úgyhogy ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Sziasztok mindenkinek! Ismét itt vagyok ebben a filmajánlós videóban, és hoztam nektek egy 3 részes dokumentumfilmet, amit a hétvégén néztem, és a Netflixen található. Jelenleg ez az 5. legnépszerűbb film ma, bocsi azért, hogyha halljátok, de megy a szállítógép. És mostanában nagyon rá vagyok kattanva ezekre a dokumentumfilmekre, amik megtörtént események alapján készülnek. Egyébként régen is rá voltam kattanva, még a tini koromban is, amikor nem volt ugye Netflix, hanem a Discovery Channel-on néztük ezeket. És nagyon-nagyon érdekelnek ezek a dokumentumfilmek, és hát brutális, ami történik Amerikában, szóval én mindig meg tudok lepődni, bármilyen ilyen filmet nézek. Olvasom, hogy miről szól. Legelőször is a címe, az nem más, mint az eltűnt lány, és összesen rosszul mondtam, 2 része van, és akkor nézzük, miről szól. Kathy 2010-ben tudomást szerez örökbe adott lánya Andrea eltűnéséről, a válaszok után folytatott kutatás megdöbbentő gyanúsítotthoz vezet. 2 részes, már az első rész fele előtt kiderül, hogy ki a gyanúsított, és hát elég meglepő személyről van szó. Tulajdonképpen a főszereplőnk az az anyuka, aki 16 évesen sajnos szülői hatásra a gyermekét örökbe kellett adnia, ugye fiatalon lett édesanyja, majd eltelt, nem tudom, 30-40 év, és felkeresték ezt az anyát, hogy találtak egy holttestet, és hogy úgy néz ki, hogy ez az örökbeadott lányának a holtteste. A DNS nem mutat egyezőséget, de az anyát elkezdi érdekelni, hogy akkor az igazából az ő lány azzal mi lett, vajon hova került, még nem felveszi a kapcsolatot azzal a családdal, aki örökbe fogadta, és kiderült, hogy amúgy az ő lánya sincs meg, és hát tudjátok, az anyai ösztön felébredt benne, hiába úgymond eldobta akkor a lányát, mégiscsak szerette, és próbálja megkeresni a lányát, hogy vajon mi lett vele, és eszméletlen nyomozásba kezd, és hogy lesz-e eredménye az ő nyomozásának, az kiderül a filmből. Nagyon tetszett, nagyon jó volt, és meghökkentő volt. Főleg azért is szeretem ezeket a filmeket, mert hát nagyon élethűek,
Úgyhogy ennyi. És volt még egy film, amit itt meg szeretnék említeni. Ha esetleg nem láttátok, akkor a Rossz anyák című filmet egy ilyen lazulós vasárnapra ajánlom nektek. Igazából nem akartam belekezdeni új filmbe, meg semmibe, de volt kedvem így egy kicsit nevetni, és hát én ezt a filmet nagyon szeretem. Ugye Mila Kunis a főszereplő, és tehát nem ilyen majdnem csúnyát akartam mondani, hogy milyen nőknek való, ilyen igazi csajos film, amiben az anyukák egy kicsit rosszalkodnak, kicsit kicsapnak a hámból, nevetgélnek, csajosgotnak, és elengedik görcsösen a dolgokat, úgyhogy ezt néztem hétvégén, többször láttam már, de úgy így 2 évente mindig megnézem, és nagyon-nagyon tetszett. Ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Sziasztok mindenkinek, és hát jó reggelt kívánok, korán van még itt nálam, de jöttem egy kis filmajánlós résszel, amit tegnap néztem meg vasárnap a Netflixen, és nem ajánlom. A címe pedig nem más, mint Kopogás a kunyhóban. Ez igazából, amikor én néztem, akkor a top második legnépszerűbb film volt ma. A műfaját tekintve horrorfilm és thriller, bajós hangulatú, pszichológiai és félelmetes. Na, olvasom, miről szól. Egy családi vakáció rémálommá válik, amikor 4 idegen behatol egy eldugott kunyhóba, és lehetetlen áldozatot követel a családtól azért, hogy elkerüljék az apokalipszist. Szóval erről a filmről azt kell tudni, hogy végtelenül egyszerű film, egy helyszínen játszódik, és általában azok a filmek, amik egy helyszínen játszódnak, itt ugye egy erdei kunyhóról van szó, nekem nem kötik le a figyelmemet, de mikor elkezdődött a film, annyira érdekesnek tűnt, és annyira érdekelt, hogy mi lesz ebből, hogy ez most átalakult tényleg ilyen nagyon izgalmassá, vagy ilyen lagymatag lett, és lesz, és elég lagymatag lett számomra. Viszont csak úgy voltam, hogy már csak megnézem, mert tényleg érdekelt. Igazából egy meleg pár a főszereplő, tehát 2 férfi van, aki egy kínai kislányt örökbe fogadott jó pár évvel ezelőtt, és elmennek egy családi vakációra ebbe a kis kunyhóba, majd egyszer csak megjelenik pár idegen, és azt mondják, hogy ha nem áldozzák fel magukat, mármint ez a 2 férfi, egyik őjüket, akkor beköszönt a világ vége, és mindenki meg fog halni. Hát természetesen egy nagy baromságnak gondolják ezt, mint hogy én is azt gondoltam itt, hogy na jó, akkor én most kapcsolom ki ezt, mert ekkora baromságot nem fogok nézni. De hát elindul a film, és egyre izgalmasabb lesz, és hát ki fog derülni a végén, hogy tényleg jön a világ vége, az apokalipszis, vagy esetleg ez csak egy kamu dolog, itt egy muslica, de megmondom őszintén, hogy nekem ezek a fajta filmek nem jöttek be, és hasonló tartalmaknál felhozza például a Tűnj el, az viszont nagyon tetszett, és hasonló tartalmaknak hozza még a Fust, a Ne higgy a szemének, a Mea culpát, Hűséges barátnőket, Távol a világtól, a Julia Roberts. Na igen, ez volt az a film, amire hasonlított, és ha jól emlékszem, az se annyira tetszett nekem, mert hasonló volt a témája. Ennyi lettem volna mára, ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Hát sziasztok mindenkinek! Bejelentkezek itt ebben a filmajánlós részben, ugyanis elkezdtem nézni egy sorozatot, de már most az elején szeretnék egy pár dolgot elmondani róla. Mondtam nektek, hogy ezt fogom nézni, és most tartok jelenleg a második résznél egy hét alatt. Rachel nevű sorozat, a címe az a hölgynek a neve. 8 részből áll, 16 pluszos, erőszak, szexualitás, nyelvezet, és orvosi tévésorozat ilyen műfajon van, televíziós dráma, könyv alapján készült tévéműsorok, bajos hangulatú, pszichológiai és komor. Főszereplők, például benne játszik Miranda is a Sex és New Yorkból, és na hát elég érdekes ez a sorozat. Maradjunk annyiban, hogy ilyen 50-es években játszódik, és nagyon ilyen kimért ez a nő, aki alakítja ezt az ápolónőt. Egy gyilkossággal kezdődik az egész sorozat, és ő ehhez a gyilkoshoz valamilyen rokoni szál fűzi, és próbál neki segíteni, úgyhogy bekerül egy ilyen, hát elég érdekes kórházba, elég érdekes kezelések vannak itt.
Úgyhogy egyelőre ennyit tudok itt a második résznél, de nagyon tetszik, ugyanis ilyesmi jellegűt szerintem én még nem nagyon néztem. Nagyon tetszik maga a helyszín is, a színészek is nagyon jók, abszolút nem gagyi, viszont azért haladok vele lassan, mert feliratos, olvasni kell, és nyilván ilyenkor nem tudok más csinálni közben, hanem ha csak leülök. Ezért van az, hogy egy ilyen 50 percet így 2 nap alatt nézek meg, mert sajnálom rá az időt, de végig fogom nézni a 8 epizódot, és ha végignéztem, akkor majd bejelentkezek. Illetve, ha már itt tartunk, tegnap kezdtünk el nézni egy tévésorozatot, mert hogy hát van most ez a gyilkosság a kastélyban, vagy áruló a kastélyban, vagy mi, Árpa Attila vezeti, és elvileg ennek volt valami első évada is tavaly, de hogy ezt a másodikat most annyira dicsérték Balázsék a rádióba, hogy amúgy kiderült, hogy nekünk van ilyen RTL Pluszunk is, szerintem soha az életben nem néztünk rajta semmit, és letöltöttük, tehát tegnap kezdtük el nézni az első részt. Most azt hiszem egyébként a tévében már 3 rész ment le, de nem tudjuk nézni, mert fürdetési alvási időben van, és ugye 1,5 órás, ezért párom letöltötte, vagy elindította az RTL Plus-t, annyira nem értek hozzá, és tegnap néztünk az első részből 1 órát, mert 1,5 órás, és nagyon-nagyon tetszik. Főleg azért, mert ugye nyilván ismerjük, akik benne játszanak, ezeket a színészeket, celebeket, hírességeket, és hogy mondom, még csak tényleg az elején tartunk, de nagyon izgalmas. Én amúgy is szeretem ezeket a nyomozósdikat. Kicsit hasonlít nekem, amikor voltunk ilyen szabadulószobában, úgyhogy én is szívesen kipróbálnám magam ilyenbe. Ezt is végig fogom nézni, de nem gondolom, hogy erről külön sztorit fogok mondani, mert szerintem sokatok látja, vagy nézi, úgyhogy csak ezt szerettem volna mondani, hogy most belevágtunk egy ilyenbe, így esti vacsorázások közepette. Úgyhogy jövök vissza majd a Rachednek a végkimenetelével, ami szerintem több hét múlva lesz, úgyhogy találkozunk majd itt ebben a videóban. Hát sziasztok mindenkinek, és folytatódik ez a filmajánlós videó. A napokban ugye elkezdtem, hát nem a napokban, vagy 2-3 hete a Rached nevű sorozatot, és 3 nappal ezelőtt értem a végére. Nagyon-nagyon lassan haladtam vele, mert 8 epizódos és feliratos, és amikor feliratos filmet nézek, akkor mindig naponta egy ilyen 15-20 percet szánok rá, amíg vagy reggelizek, vagy ebédelek, vagy ruhákat hajtogatok, de nagyon-nagyon tetszett ez a sorozat. Igazából nem lőném le, hogy miről szól, de annyit elárulhatok, hogy egy bűntény övezi körül ezt az egész sorozatot, amit az elején nem nagyon értettem, hogy van, de hogy alakul a sorozat, és jönnek a sorozat, ahogy alakul a sorozat, és jönnek a részek, úgy fog egyre világosabb lenni a néző számára. Cynthia Nixon is játszik benne, ugye ő volt a Sex és New Yorkból a vörös hajú, nem jut eszembe a neve, és ugye ő a való életben is leszbikus. Na most ebben a filmben van egy leszbikus párkapcsolat, de hál' Istennek nem mutatnak ilyen durva részeket, úgyhogy nézhető ez a film. A főszereplőnk, ő pedig az elején nekem nagyon-nagyon unszimpatikus, maga a karaktere is. A végén se lesz a kedvencem, de megszerethető lesz, és nagyon sok olyan kulcs karakter van benne, akik szintén ugyanezt hozzák, hogy az elején nem szimpatikusak, aztán szerethetőek. Rengeteg haláleset történik, ilyen értelmetlen halálesetek, és nagyon-nagyon tetszett a vége is, de a vége az meg olyan volt, mintha ennek valószínű, hogy lenne folytatása. Kicsit olyan elvont film, kicsit olyan, hát nem tudom, olyan más így az egésznek a felépítése, mint egy átlagos sorozatot akartam mondani. Úgyhogy én ajánlom nektek, nézzétek meg, aki szereti az ilyen nyomozós, bűntényest, és még egy dolog, amit akartam mondani, hogy nagyon-nagyon manipulatív ez a film, tehát tulajdonképpen itt arról szól minden rész, hogy ki hogy manipulálja a másikat, és ezáltal hogyan jut előrébb, akár az életben, akár a munkahelyén. Úgyhogy ennyit erről, ajánlom nektek, és akkor gyorsan egy másik film, ami nem más, mint a Platform, amit tegnap néztem meg, ezt egy az egyben ledaráltam, mert szinkronos volt, és 2019-es a film, erőszakos nyelvezetű, most, amikor én ezt néztem, a 8. legnépszerűbb film ma,
étellel megrakott lift halad lefelé szintenként egy intézményben. Lakói a felsőbb emeleteken jól laknak, de az alsó szintekre egyre kevesebb jut, küszöbön a lázadás. Ez egy spanyol thriller, erőszakos, komor és pszichológiai. Nekem nagyon-nagyon tetszett, a párom ajánlotta, hogy nézzem meg, mert most ugye a Netflixen fut a Platform 2, hát akkor mondom, meg kéne nézni előbb az elsőt, hogy legyen valami tudomásom erről. Nagyon-nagyon tetszett, de ezt a filmet ne nézzétek meg, ha éhesek vagytok, mert bár elég gusztustalan dolgok voltak benne, én baromira megéheztem utána, ugye rengeteg kajáról szól ez a film, úgyhogy inkább akkor nézzétek már, mikor nem vagytok éhesek. Tulajdonképpen van egy hatalmas nagy toronyház, amelyik minden szintjén emberek vannak, és középen ez a platform, ez tulajdonképpen egy ilyen ételkínáló, egy ilyen beton darab, amire rá vannak téve a kaják. Ha nulladik szintről indul, és ahogy megy lentébb, egyre kevesebb kaja jut azoknak, akik lent vannak, és hát ezeket láthatjuk ebbe a videóban, hogy mit hoz ki az emberekből az, hogyha éhesek, meg hogy harcolni kell a kajáért. Hát nagyon érdekes film. Nagyon-nagyon tetszett az első rész. Ellenben most elkezdtem nézni a második részét, ami most jelent meg, és ez az 5. legnépszerűbb film ma, szintén ugye erőszakos, és azt írja, hogy miután egy titokzatos vezető ráhúzza saját törvényeit egy szintekre bontott kegyetlen börtön működésére, egy új érkező lázadás szít az ételosztás módja ellen. Megmondom őszintén, ez nem durrant akkorát, mint az első, egy kicsit katyvasszos is számomra. Van még belőle 27 perc, de én már kijelenthetem, hogy ez a rész nekem nem tetszik. Csak is az első, úgyhogy ha csak az elsőt nézitek meg, nem fogtok veszíteni vele semmit. Tehát azt ne csináljátok, hogy a másodikat megnézitek, mert az első kell hozzá szerintem, hogy értsétek, bár eddig nem látok semmit, ami úgy kapcsolódna, egy-két szereplő kivételével. Úgyhogy hát ezt fogom megnézni még, ezt a 20 percet, és én akkor most ezt a videót lezárom, ugyanis egy nagyon nagy sorozatba fogok elkezdeni, amit anyukám ajánlott, és azt a következő részben fogjátok hallani, de betekintésnek annyit elmondok, hogy ez nem más, ami egy 9 epizódos sorozat, méghozzá a Szörnyetegek. Hát ez most a második legnépszerűbb tévéműsor ma, ami egyébként pszichológiai és komor, és anyu szerint hasonlít a Jeffrey Dahmer bűnügyi sorozatra, azt pedig imádtam. Úgyhogy ezzel fogok visszatérni 2 hónap múlva, ezzel indítjuk a következő részt, és még amik jönnek mellé filmecskék, úgyhogy ennyi lettem volna mára, legyen szép napotok, ha tetszett a videóm, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, sziasztok!